Tehát ami a lényeg összefoglalva, hogy a szünetben felmerült kérdéseket is, hogy önmagunkért felelősséget kell vállalni. És nem tud, és nem is kell senki másnak értünk felelősséget vállalni. Mert felnőttem el. És ez a felelősségvállalás kérdése, ez a dharmával kapcsolatban is fölmerül. Mert senki nem tudja, hogy neked mi a legjobb. Azt neked kell tudni. A te születési látomásodat kell követned, nem a többiekét. Ráadásul senki más nem ismerheti a te születési látomásodat, hiszen azt te érted meg, az a tiéd, az a te programod. Ezért van az, hogy nincs két ugyanolyan ember, és nincs két olyan ember, aki ugyanúgy jut el a boldogságához. Ezt így értitek? És ezért mondtam azt is, mert itt a szünetben azért voltak ilyenek, hogy hát a párkapcsolat, meg hogy nem az a boldogító, meg egyébben. Ez egy nagyon fontos kérdés. Mindenkinek a boldogsága más, mert mindenkinek a dharmája, mindenkinek a születési látomása kicsit más. Értitek? És ha két olyan ember áll össze, aki ezt már megértette, megtanulta, megélni, éli, akkor abból lesz egy boldog kapcsolat. De ha nem két boldog ember áll össze, akármilyen furcsa, abban semmi garancia nincs arra se, hogy majd megszokják egymást, és majd később boldogok lesznek. Ez benne van. Amit tudatosítani kell. A kapcsolat benne van a születési látomásban sokaknak. Ki az, aki, mikor leírtuk ezt, hogy 10 év múlva hogy képzeli magát el az életét, ki az, aki beleírta a kapcsolatot? Még ha szíved is beleírod. A többség beleírja. És azt is beírtad, hogy XY-nal, vagy kivel? Hát ha csak nem vagy már vele. De aki szingli, az nem tudja bele, mert nem így működik. Tehát születési látomásunkban, ha benne is van a kapcsolódás, tehát hogy ez majd örömet fog okozni, hogy része a boldogságomnak, nem maga az a boldogság. És nem az van benne, hogy XY lesz az szőke, valami kékszem, vagy ilyen, vagy olyan. Csak az, hogy van benne egy boldog kapcsolat. Nekem én is megéltem ezt sokszor, hogy a párok kérdezgetik egymást, hogy figyelj, boldog vagy velem? Boldog vagy velem? Boldog vagy velem? És akkor, hát nekem volt olyan exem, akivel közöltem, hogy figyelj, én boldog vagyok, de nem miattad. Csomagot is. Kettővel is eljátszottam, csomagoltak. Aztán, de hiába magyaráztam el, hogy én mit értek ez alatt. Hát én elmondtam, hogy én úgy gondolom, hogy ha két boldog ember találkozik, akkor az egy boldog kapcsolat lesz. Márpedig, ha te ilyeneket kérdezgetsz, akkor te valószínűleg nem vagy boldog. De nem azért, mert velem vagy nem velem vagy. Nem azért vagy boldog, vagy boldogtalan. Hanem mert egyébként nem vagy még a helyeden. De még fiatal vagy, hát majd alakul. De nem értették ezt meg általában, és az volt a vége, hogy hát miattam nem vagy boldog, vagy nem miattam vagy boldog, akkor nem is kell lesz. Ja, mondom. Hát ez klassz. És akkor így jártunk. Jó? Próbáld ki a melyelemnél védelem. Aranyszívem, boldog vagy velem? Figyeld meg én. Ez egy halálos kérdés. Egy tördülésre, ha nem boldog. Vagy ha nem szeret. Ez végzetes kérdés lehet, igen. De nem baj, inkább legyen végzetes, mint hogy ragadj be valamibe, senki nem boldog, érted? De boldog lehetsz attól, hogy bárkivel kapcsolódsz. Tehát aki már boldog ember és a helyén van, annak bárki lehet tökéletes, vagy bárki lehet ideális partner. Mondjuk így legalábbis ideális, biztos, hogy bárki lehet. Kortól nemtől független akár. De te nem azért leszel soha boldog, mert ki van veled, vagy milyen ő. Nem tudom érteni. Jó, ezt kell megérteni. És ezt tudom, hogy sokaknak egy olyan, hogy mondjam, egy olyan kérdés, ami minden eddigi megszokott kommunikáción túllép, mert eddig mindenről azt csöpög meg a csapból is, hogy ha van szerelmes vagy, akkor boldog leszel. Nem, akkor szerelmes vagy. Érted? Az két külön szó, és nem véletlen. Jó, ezt kell megérteni. El kell döntened, hogy te boldog akarsz lenni, vagy kapcsolatban élni. Egy kapcsolatban el lehet játszani, hogy boldogok vagyunk. De
narcisztikus személyiségzavar, amit mondta az egyik a színekben. Hát persze, ők eljátszák, hogy boldogok, de sosem. De nincsenek érzéseik, az a baj a narcizmus, hogy érzelmeik nincsenek. Ha elkezd szeretni, vagy szerelmes lenni, akkor idegbajos lesz. Konkrétan dührohama lesz, az a narcisztikus düh, mert náluk a érzelmi központ helyett az agyban az indulati központ kapcsol be. Nem tudom, hogy értetek, nekik ez a legnagyobb baj. És akkor érzelmeket kéne élni, hogy nekik üresség van. És látja, hogy mindenki boldog, meg happy, ő nem érzi. Csak eljátsza, megtanulja, hogy beilleszkedjen, hogy befogadják. Ezért megtanulja a nevetést is. De nem őszinte, mert egyébként nincs érzelme. Ők ezen agyban. Jó, igen. Ő vele hiába akarsz boldog lenni, nem fog boldoggá téged se tenni, és ő is, te bármit megtehetsz, a két már narcisztikussal azt tudja, hogy bármit megtesz érte, meg szereti, meg akármit, annak semmi nem jó. Értitek ezt? Ez egy ilyen szomorú dolog. De ha te nem vagy boldog, akkor a párkapcsolat sem fog boldoggá tenni. Ha viszont boldog vagy, akkor meg bárkivel együtt tudsz lenni, csak legfeljebb már nem akarsz. Az egy más kérdés. Jó, mert az is fárasztó ám, hogy valakinek mindig szeretnél boldogságot, örömet okozni, annak az meg semmi nem jó. Jó, tanuld meg, hogy nem a kapcsolattól leszel boldog. És ha eddig így éltél, és igyekeztél, és nem lettél boldog, hát azért, mert a kapcsolattól senki nem lett meg boldog. Lehet, hogy örömöt okoz, lehet, hogy szerelmes leszel, lehet, hogy lesz benned vágy, és akármi. Van benne egy energiaáramlás, jó esetben egy energiacsere, mindenki beletesz, de önmagában nem ezt tesz boldog, mert a boldogság az nem ez. A boldogság az, amikor a helyen vagy. És ez nem pár kapcsolat függő. Ezt kell megérteni, jó? És ez nagyon-nagyon fontos, hogy még ha ez most szokatlan is, ebben a társadalomban most az az idő, hogy ó, legyél szerelmes és boldog leszel. Most mi ennek ellentmondunk, tisztában vagyok, vagy én is bevállalom. Mert te is bevállalni. És elsősorban, első körben eljutni oda, hogy a saját helyedet megtalálod, a saját álmaidat bevállalod, elkezdesz azon, hogy mondjam, készülni, elkezdesz arra készíteni magadat, meghozod a döntéseidet, miután bevállaltad, hogy igen, én ezt szerint akarok élni, ebbe az irányba haladni, megnyitod magadat a lehetőségek felé, és ez szerint élsz is a lehetőségekkel, és az életedet elkezded alakítani, megtervezni. Nem az kell mindig, hogy most azonnal. De legyen ott. Figyelj, lehet az egy 10 éves terv, vagy egy 5 éves terv is. Nincs azon semmi baj. De higgy az álmaidban, higgy a születési látomásodban, higgy a visszatérő vágyaidban, és kezd el azon dolgozni, teremteni azokat, hogy azok meg lesznek. Tudjad, hogy meg lesznek. És csak rajtad fog múlni. És nem mondd le róla egy emberért sem. Ezt kell mondani. Egy emberért sem. Az emberi aura egyébként elárulja, nagyon jó, hogy pár egymás mellé ül, elárulja az emberi aura, hogy mi a jövőjük és mi a múltjuk. Elárulja, hogy mennyire vannak ők együtt. Például darnikusan. Ez, amit a magyar úgy mondta, hogy egymásnak teremtették őket. A két szellem megállapodik előre, hogy na ő lesz az, akivel majd. Ez megint nem a duálpár kérdése. Mert ilyen nincs a szellemvilágban, hiszen ott egység van. Ez annak kérdés, hogy egymásnak teremtették őket, a két ember darmája összefonódik. Együtt még teljesebb lesz. Értitek? Ezt értjük ez alatt. Jó, és vannak ilyen, sőt, általában merem állítani, mondjuk így az emberek felénél ez megvan szépen, megvan úgymond tervezve. Ott van belül ez is sokszor, még a születési látomásban is. Még azt a rezgését is érezzük a másiknak, ami az ő lénye. Nem tudom, érted? Érzed az ő lényét, hogy ő milyen, amikor ő vele majd találkozol, az milyen rezgés lesz, milyen érzés lesz, mi a hangulata. Jó, ilyen szinten lehet ezt tudni, ha hoztad magaddal. Mert a szellemet úgy teremtette az egórat, hogy mellé teremtett egy másik szellem, egy másik egót, és majd együtt, mint egy szellemcsoport fogjátok egységbe tudni megélni a dalmát. Van ilyen is. Nem minden, tehát nem mindegyik kapcsolati meg. Értitek ezt? Nem minden kapcsolati meg. Sőt, a
kapcsolatoknak maximum elején talán kevesebb, mint a fele. Jó, tehát nem kizárható ez sem. Ha ilyen az életed, vagy érzed ezt a dolgot, légy hálás érte. De most is azért a többség nem írta bele, hogy milyen lesz az élete, nem írta bele, hogy milyen kapcsolat, hogy kivel akar kapcsolni. Mert akármilyen furcsa a dharmában, ez nem ez a lényegi kérdés. Jó? Ezt így kérlek, hogy fogadjátok el, bármennyire is ellene megy a romantikának, meg a nem tudom milyen könyvsorozatnak, meg a filmsorozatoknak, meg az egyebek. Mi nem a romantikára, hanem a boldogságra törekszünk. Lehet romantikázni is. Ki az, aki a romantikától már boldog volt? Meddig? Pár évig azt mondja. 5 perc, mondják a fiúk. Na, jöjjön pár évig. Na, figyelj, megérte azt az 5 percet, hogy pár évig boldog. Hát a nők így működnek, örülj neki. Könnyebb nekik boldogságot szerezni hosszú távon. Nem ez amitől boldog lett, vagy amitől boldog lett. Jó? Ezt tessék tudatosítani. Magyar nagyon egyszerű. Ha valamire van egy szó, akkor az a szó írja le. Ha valamit máshogy fejezünk ki, akkor az a szó. Akkor az a kettő nem ugyanaz. Ilyen egyszerű magyar. Ez nem olyan, mint az angol nyelv, hogy 15 jelentése van egy szó. Jó, a magyar, ez egy más kategória. Gondolod, hogy több 100 000 magyar szó létezik. Abból mennyit használsz? Bele kell húzni egy picit. Átforgatni néha az értelmező szótárt és tanulni. Jó, mennék tovább egy picit, mégpedig egy meditációval, ami egy oldásnak készül. Ahogy tegnap le fogunk csendesedni, és utána lecsendesedtünk, el fogok mondani néhány mondatot, és azt fogom kérni, hogy abban a csendben, abban a tudatállapotban, a téta állapotban, most mondom, hogy lecsendesdünk el, elkezdünk beszélni. Lemegyünk egy csend állapotba, egy téta állapotba, és ahogy máskor is csináltuk az oldásokat, most is ugyanígy fogjuk, az lesz a kérdés, hogy mond utána. Mire is irányul ez az oldás, mielőtt beleválunk azért ezt elmondom, hogy tudja, hogy mire vállalkozom. Az ember jelen életéről lesz szó, tehát a Swami Dharma feloldása, illetve annak áramlását, annak megvalósulását gátló különféle világnézeti, hitbeli, különféle sémák és megrögzöttségek, rutinok oldása következik, jó? Tehát el fogom mondani, mindenki magának halkan el fogjuk mondani, utána fogod mondani, aminek az a lényeg, hogy feloldom magam, megbocsátok magamnak, megbocsátok annak, aki belevitt a hamis tudásba, vagy éppen világnézetben, megbocsátok magunknak, hogy belementünk, elengedjük ezeket, meg kifejezzük, hogy felismertük és megértettük, hogy ideje ezeket elengedni, mindenféle olyan hamis tanítást, mindenféle olyan hitet, mindenféle olyan vallási nézetet, meggyőződés, sémát, ami elválasztott önmagunkról, és amiért vagy akiért lemondtunk önmagunkról, saját utunkról, sorsunkról, ezeket most ebben a oldásban elengedjük, ezek alól felszabadítjuk magunkat, és utána ezeket elengedjük, és kinyilvánítjuk, hogy szabadok vagyunk, és innentől kezdve a saját életünket éljünk. Te magad fogod érezni, hogy felszabadul egy erő, egy energia, jelezve te magad a testedben is érezve fogod érezni. Ezzel meg lesz a visszajelzésed, hogy ez az oldás sikerült. Jó? Tehát erre készülünk, ennek mindig ilyen célja van. Nagyon egyszerű. A célja az, hogy az univerzummal, az univerzum előtt kinyilvánítjuk, inkább így az univerzumnak, bevállaljuk, és előtte kinyilvánítjuk, hogy elengedünk minden olyan kötést, minden olyan hittet, minden olyan világnézetet, ami meggátolt és utalva volt önmagamat felismerés. Abban az útban, hogy önmagamat felismerjem és megvalósítsam. Jó? Tehát ez a lényeg, ez mindig működik otthon is, akár újra és újra megcsinálva egy-egy ilyen meditációt, tudod magadat is oldani, magadra dolgokat tudatosítani, elengedni és feloldani. És amikor
az univerzum előtt, a szellemvilág előtt újra és újra ezt elmondod, akár többször is, amíg magad érzed, hogy tényleg szabad vagy. Ez egy nagyon fontos gesztus, egy nagyon fontos történés, és a szellemvilág az igenis tudni fogja, hogy te milyen döntést hoztál, hogy kész vagy arra, hogy szabad legyél, és ezáltal az életedben ezek az energiák, amik eddig kötöttek és blokkoltak, eltűnnek, kioldódnak, és el tud indulni a változás az életedben, olyan új lehetőségek, olyan új történések és folyamatok tudnak az életedbe bejönni, amelyek utána majd a helyére teszik az utadat, illetve téged az utadra. Jó? Hát ezért csináljuk ezeket. Kész vagytok? Igen. Jó. Az a kérésem akkor, hogy kényelmesen helyezkedj el, a lábad legyen vízszintesen a földön, ne keresztezd őket, a tenyereket pedig kézfejeket tenyérrel fölfele vagy befele helyezd el a combjaidon, úgyhogy kényelmes legyen. Próbálj meg egyenesen ülni, majd csukd be a szemedet. Ahogy becsukod a szemedet, a figyelmedet egy picit a belső folyamatokra irányítva, a légzésre figyelj elsőként, és csak hagyj el a testednek, hogy úgy lélegezzen, ahogy neki jól esik. Legyél most, válj egy picit annak szemlélőjévé. Tudatosítsd ezzel is, hogy te a külső semleges szemlélő vagy a tanú, a szellemi lény, aki nem csak a testednek, a lelkednek, elmédnek, de egész életednek a teremtője, formálója most is. És most ezzel a szemlélővel azonosulva te magad is egy picit szemléled. A testet és a légzést benne. Nyugodtan figyeld meg, hogy beáramlik a levegő, beérkezik a tüdődbe, vagy épp a hasadba, hogy az emelkedik, vagy épp süllyed. Figyeld meg, milyen érzés, hogy a levegő beáramlik, vagy éppen távozik a testedből. Figyeld meg a tested nyugalmát és békességét közben. Figyeld meg, hogy a tested tudja a dolgát, és számára ez egy annyira természetes dolog, hogy mindenféle félelem, szorongás, igyekezet, küzdés nélkül éli meg a légzést. Ez az ősbizalom, tanuld meg tőle. És figyeld meg a légzésnél, hogy egy dolgot van csak, szemlélni, és hagyni, hogy történjen. Ez az élet. Szemlélője vagyok, aki hagyja, hogy történjen. Elfogadó és befogadó, amikor a levegő beáramlik. Elengedő, amikor épp kiáramlik. Elfogadás és elengedés örök ciklusa, amelyben én a szemlélődő vagyok végig. És ha egy picit így nézel a testedre, már is a külső szemlélőként észreveszed, hogy minden olyan egyensúlyban van, minden olyan tökéletes. Ezt a légzést olyan jól tudja csinálni a tested. Mer bízni benne. Mer tudni, hogy a testednek ez a természetes, az egyensúly, a békesség és a harmónia. Aztán arra kérlek, hogy szűkíts még tovább a figyelmedet, kimondottan a levegőre. És arra kérlek, hogy fogalmazd egy kicsit meg, ahogy beáramlik a levegő, vagy épp kiáramlik a testedből, annak tulajdonságait. Itt egyik célunk, hogy összekapcsoljuk az érzékszerveket. Ezért arra kérlek, hogy nyugodtan fogalmazd meg a levegőnek az állagát, hőmérsékletét, vagy épp szagát, illatát. Egy-egy belégzéskor valamit fogalmazz meg belőle. Például milyen illata van a levegőnek. Vagy épp mi a hőmérséklete. Aztán arra kérlek, hogy nyugodtan fogalmazd meg az ízét is, a színét, a fényét, sőt, akár a hangját is, zenéjét. Ha eleinte ez nem is megy magától, bátran képzeld el, hogy milyen színe lehet, vagy íze.
eleinte még elképzeled, de aztán bekapcsol az agyban, összekapcsolódva az érzékszerveket, bekapcsolódik a harmadik szemes érzékelés, és jön majd az a szín is, az íz is, sőt a zenéje a levegőnek. Váltogasd ezt egy-egy belégzéskor, egy-egy kilégzéskor. Csak valamit egyszerűen, egy-egy tulajdonságot fogalmaz meg semleges szemlélőként. Mert tudod, hogy így módon összekapcsolva az 5 érzékszervet, megnyitod a harmadik szemet. És magát majd a folyamatot, ami benned történik, azt is tökéletesebben fogod érzékelni. Légy jelen, kérlek, és úgy tudsz jelen lenni ébren, ha megfogalmazod az érzeteket. Használd az elméd, ne engedd, hogy elvigyem. És ha el is bolyong az elméd, akkor is arra kérlek, hogy újra és újra helyezd a légzésedre. Ne harcolj ellene, ne küzdj vele. Csak egész egyszerűen irányítsd vissza a levegőre. Most milyen a beáramló levegő érzete. Most épp milyen, amikor kiáramlik, és figyeld meg bátran. Minden egyes belégzésnek és minden egyes kilégzésnek kicsit más és más az íze, színe, illata, zenéje, állaga vagy épp hőmérséklete. És tudd meg, tanuld meg, hogy ha így módon figyelsz, fegyelmezetten, azzal az összpontosítást is gyakorlod, és egyre tovább tudsz majd egy-egy dologra figyelni. Elméd fölött megszerzed a hatalmat, és irányítani leszel azt képes. Ahogy így figyelsz a légzésre, érezni fogod, hogy egyre kevesebb a gondolat. És az elme inkább azt mondja, hogy jaj, ne is kelljen még ezt se figyelni, hadd maradjak csendbe. Engedd meg neki hát. Ha le akar csendesedni, az elmét csendesíts le. Engedd le csendesedni. Ezt is csak hagyjad, hogy történjen. Hisz neki is ez a természetes. Arra foglak kérni, hogy figyelmedet most helyezd át az állkapocsra, és lazítsd el az állkapcsokat. Kikapcsoljuk ezzel is a testtudatot. És ahogy kikapcsoljuk a testtudatot, önmagunkkal tudunk könnyebben azonosulni. Ehhez el kell lazulni. Tedd meg, hogy ellazítod az állkapcsot, egy kicsit kimozgatod, kitátod a szád, és hagyod, hogy megtaláljad szád, az állkapocs maga, azt a bizonyos pontot, amin a legjobban ellazul. Ilyenkor a két fogsor eltávozik egymástól, az ajkak is nyitva maradnak, hogy majd könnyebb legyen levegőzni, mert így módon, ha a szádon és orrodon át egyaránt lélegzel, a rekeszizom is, ami a légzést végzi, könnyebben ellazul. Érezd, hogy kinyílt a szád, a két fogsor kifér a fogak között, így tudod, hogy leesve az állad ellazult. Ha ezt már megérezted, úgy érzed, sikerült, akkor figyelmedet egy picit a testre irányítsd és tudatosítsd, hogy az állkapocs ellazításával az egész testben egy finom ellazulás indul. Ez egy nagyon lágy folyamat. És amikor ráérzel, érzed, hogy egy kicsi finom megkönnyebbülés keletkezik a testben, egy nagyon halvány, finom érzet, oda is kell rá figyelni, hogy érezd. Ha megvan, akkor már tudod, hogy sikerült az állkapcsot ellazítani. Figyelmedet helyezd át, kérlek, a szemizmokra, és hozd meg a döntés, hogy most azokat is ellazítod. Figyeld meg, hogy ellazítod a szemizmokat, először a szem körüli izmok, majd a halánték és a homlok izmok, orrod körüli izmok, arcizmok engednek majd ki, aztán az állkapocs is még jobban, majd a szád körüli izmok, ajakizmok is elengednek. Arcod, ahogy ellazul, több mint 400 izmot érint. Figyeld meg, hogy változik meg az érzete. Engedd a testednek, hogy az arc ellazuljon. És fogalmazd meg röviden, most milyen érzés van az arcodon. Ha sikerült jól ellazítani, amihez még azért idő kell, hisz ez egy folyamat, fogod érezni, hogy az arc érzete megszűnik. Tudatosítsd, hogy amit sikerült ellazítani, azt nem érzed. Így az lassan feloldódik. Érezd most, hogy az arcod ellazult, kiengedne az egész test is. Engedd hát meg neki. Engedd ellazulni a nyakadat, a nyagi csigolyákat, majd a vállaidat, kezeidet.
Figyeld meg a kezeket, ahogy ellazulnak. Főleg a tenyerekben érzed, amikor kiengednek, megváltozik az érzete. Finom, hangyászos, bizsergős, áramlás, melegedős érzetek keletkeznek, jelezve, hogy a különféle energiaáramlások is beindulnak. Figyelj aztán végig a gerincedre, kérlek. A gerincre, egész le a derékon, figyeld meg egész a farokcsontig. Engedd kilazulni. Engedd ki a gerincmenti izmokat is. Majd figyeld meg a lapockákat, hátizmokat. Engedd őket ellazulni, és tudatosítsd, ahogy a hátad, mint egy nagy terület elenged, úgy a törzsed is ki tud majd engedni, a mellkasod, gyomrod, hasad is föllazulni. Figyeld is meg a mellkasodat. Ahogy merted ellazítani a hátadat, érzed, hogy megkönnyebbül a légzésed, innen tudod, hogy a mellkas is kienged. Aztán figyelj a hasadra, gyomrodba, a belső szervekre, nézz egy picit, őket is lazítsd, de nyugodtan döntsd el, hogy most ellazítom és engedem, hogy történjen. A kulcs azon van, hogy engedem, hogy ellazuljon. Nem én lazítom el igazából, hanem a test magát. Én csak a döntést hoztam meg, és most hagyom, hogy történjen. Bízz a testedben, és éld meg, add át magad, sőt élvezd, ahogy ellazul egy-egy terület. Figyeld meg aztán kérlek a medencédet is, azt is engedd ellazulni medencében a belső szerveket. És ahogy ellazul a medencében, és az a sok belső szerv, érez, hogy megkönnyebbülnek. Figyeld meg, milyen csodálatos a tested. Ami ellazult, azt nem is érezni. Ha egészséges vagy, nem érzed a tested. Ha minden tökéletes, nincs sehol érzed. Csak minden laza és kellemes. Add át magad hát, és figyeld meg aztán a forgókat, fenékizmokat, combokat. Ezeket így, ezt a területet együtt tudod elengedni. És a combok, mik talán a legnehezebb részei testednek, érezd, hogy megkönnyebbülnek. Aztán, ha az ellazult, figyelmedet helyezd a tértekre, lábszárakra, és most már azok is el tudnak lazulni, kiengedni. Engedd meg, hogy a lábszárak után a bokád, lábfejed is kiengedjen, mind a két lábfej, a sarkak, a talpak és a lábujjak is. Érezd és élvezd, ahogy kienged a test. És még a lábujjakban is, és a lábakban is, lábfejekben érezd a megkönnyebbülést, akár csak a tenyerekben. Arcodon és a végtagokon, a kézfejeken, lábfejeken érezd igazán az ellazulást először. Engedd hát át magad, megkönnyebbülés érzed, ez finom, áramlásos, melegedős, bizsergős, kellemes érzetek keletkeznek, jelezve, hogy ellazultál, és ellazultad, hogy a feszültségek feloldódnak, helyreáll a vérkeringés, nyirokkeringés, a sejtszintű, a nyakcsere, a gyógyulás. Figyelmedet arra kérlek, most lassan helyezd majd vissza a légzésre. Figyelj a légzésedre újra, és figyeld meg, ahogy az elhalkult. Tudatosítsd, hogy amikor ellazulsz, a légzésed is finomabbá válik. A belégzések és kilégzések hossza egymáshoz simul, kiegyenlítődik, egyenletessé vált. Arra foglak kérni, hogy ezt tudatosítva, tudd azt is, hogy ha a légzéseden finomítasz, akkor a ellazulás is még tökéletesebb lesz. A kettő, mivel összefügg, most már csak a légzésre figyelve folytasd hát tested ellazítását. Arra kérlek, hogy tudatosan lélegezz hangtalanul. És most már csak a légzésre figyelj. Lélegezz hangtalanul és egyre finomabban. Mintha nem akarnád érezni se, hogy lélegzel. Annyira el tudod finomítani majd, hogy nem is érzed, csak épp tudod, hogy lélegzel. Próbáld meg, játsz vele egy picit. Engedd, hogy a tested olyan ütemben is úgy lélegezzen, olyan mélyen, vagy épp röviden, hosszan, ahogy neki jól esik. Bízz a testedben, és engedd meg, hogy megmutassa. Kérlek, hogy figyelmedet a légzésre fókuszálj. Ha a légzésre fókuszálsz, orrodon és szádon át egyaránt ellazult állkapocsal és szemizmokkal,
fogod érezni, hogy egyre finomabb a légzés, hangtalan, és az éberséged is rajta lévén nem fogsz bealudni sem. Érezd és élvezd most a légzés finomságát, hangtalan mi voltál. Érezd, hogy ahogy finoman lélegzel, tested lassan feloldódik. Mintha csak finoman lebegnél, és minden egyes lágy, hangtalan, érezhetetlen finom belégzéssel egyre könnyebbé, anyagtalanabbá válsz. Mert élvezni. Add át magad. Érezd, hogy minél finomabban, hangtalanul lélegzel, úgy egyre inkább feloldódsz. Amíg szuszogsz és hangja van, akkor alszol, tudatosítsd hát. És lélegez hangtalanul, érezhetetlenül lágyan. Testre bízva a légzés hosszát, mélységét. Érezd, hogy tudsz hangtalanul, és érezhetetlenül lágyan lélegezni. Tested közben feloldódik. Érzed, hogy könnyű vagy, anyagtalan. Most már nem a testtel azonosulsz. Érezd, hogy elmédben is egyre nagyobb a csend. Szavak és gondolatok nélkül csak a légzésre figyelsz. Érezd lelkedben a békességet. Mert engedni magad feloldódni. Élvezd ezt az állapotot. A csendet és a békességet. Egy picit éld meg ezt a csendet. A feloldódást, a finom lebegést. Tudatosítsd. Ez a minőség vagy te, ez a lényed. Anyagtalan, könnyű, békés, szelíd. Most arra foglak kérni, hogy halkan mondd utánam. Itt és most. Megértettem és felismertem. Elfogadom és tudom, hogy egy szellemi lény vagyok. Gyönyörű fénylényem, örök, térben és időben végtelen. Felismertem, hogy ez a minőség vagyok. A szellem, az ego felett. Ezért én most kinyilvánítom szándékom és akaratom, hogy egómat, testem, lelkem, elmém, és az életem, a szellemnek alárendelem. Megértettem, hogy az egóm a valós lényemet hivatott szolgálni. A dharmát, a sorsomat, lényem építi. És ebben, mint az építő, szolgál az ego tettekkel, érzésekkel, és tudatos szavakkal. Itt és most
ezt felismerve elengedek minden olyan hitet, világnézetet, vallási nézeteket, hiteket és hitrendszereket, sémákat és rutinokat, amelyek ettől a tudatosságtól elválasztottak. Minden olyan tanítást, elvárást, megfelelési kényszert, ígéretet, fogadalmat és esküt megtörök és elengedek, melyek ebben fenntartottak. Mostantól testem, lelkem és elmém a szeretetet szolgálja, fény lényemet, örök szellememet. Kijelentem, hogy én szellemi lény vagyok, én a szellem vagyok. És ez szerint tervezem életem. Mostantól a szellemem irányítja egómat. Személyiségem, életemet és életutam a szellem dharmájának, céljának rendelem alá. Tudom, hogy ez a boldogság útja. És én boldog ember leszek. Elengedek ezért minden kötést. Föloldok minden kötődést. Elengedek minden olyan kapcsolódást. Minden olyan rögzülést. Minden rögeszmét. Ami ettől eddig elterelt. Elengedek mindent a múltamból. És a jövőmből. Mely nem a dharmámhoz tartozó. Beengedek minden olyan lehetőséget. Információt, üzenetet. Tapasztalást. Erényt, erőt és szeretetet. Mely önmagamhoz vezet. Mely önmagamhoz emel. Mely dharmámat építi. És a boldogságomhoz. A teljességemhez elvezet. Így legyen. Így van. Picit hagyd, hogy még átrezegjen mindez. Érezd, ami most benned történik.
majd egy jó mély sóhajós nyújtózás keretében nyisd ki szemed, érkezz meg az itt és mostban. Szerintem most tartsunk egy szünetet.